Szeretettel köszöntök mindenkit, rögtön egy kérdéssel, kéréssel kezdenék. Nyújtsa fel a kezét az, aki az elmúlt egy hétben beloginult valamilyen WoW szerverre. Oké, vagyunk egy páran. Ahogy az a felkonferálásnál is elhangzott, a nevem Damsa Andrei, pszichológus vagyok és kutató a Játékos Létkutató Központban, ahol játékkutatással, játékostársal foglalkozunk. Most már ott tart az egész sztori, hogy több mint 100 millió account van világszerte. Mi valami örülök annak, hogy ebből az egészből film született. Tehát ott tartunk, hogy igaz született már játékból film, de egy ilyen kaliberű játékból úgy gondolom, hogy még nem. Én nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy milyen lesz, gondolom ti is. Biztos vagyok benne, hogy tök jó egyébként, úgyhogy köszi szépen a lehetőséget és hogy itt voltak. De van két meghívott vendégünk. Egyik vendégünk ugye ténylegesen meghívott, ugye Norbert, B-Turbo. A másik vendégünk ugye félig-meddig vendég, ugyanis ő a Blissfeed csapatának oszlopos tagja, ő pedig Nessai. Megkérdezettem, játszod a World of Warcraft nevű játékot? Kedves Nessai? Igen, igyekszem, kizárólag hivatalos szerverekkel játszott, és ez korábban sosem volt másképp. Most nektek vannak-e valamilyen elvárásaitok a filmmel kapcsolatban? Tehát mi az, amire azt mondjátok, hogy ez jó, mi az, amire azt mondjátok, hogy ez rossz? Én abban hiszek, hogy egy szimplán, egész estés családi moziként el lehet adni ezt az egész univerzumot, anélkül, hogy valaki 40 órát tölt a könyvek és a különböző ingame tartalmak olvasgatásával. Úgyhogy remélem, hogy aki eddig nem ismerte, vagy nem is szerette a Warcraft univerzumot, az ezután a film után meg fogja szeretni. Mint laikus, én nem remélem, hogy egy jó filmet fogunk kapni, ami le is köt minket, illetve a látványvilágról is, ahogy mondtad, a CGI és az élőszereplős az elméletileg jól fér egymás mellett, és tényleg egy olyan filmet kapunk, ami meg fog minket fogni. Kezeket a magasba! Nekem meg úgyis szarképet csinál a telefonom, szóval mindegy. És akkor találkozunk 8 órakor már bent a moziban, és akkor tombolunk még nagyon, Horde Alliance, Horde. Köszönöm, hogy itt voltatok.